Sziasztok, Tom Holland vagyok, és ma egy elképesztően izgalmas nyerőgépet szeretnék bemutatni nektek. Pragmatic Play-től a Sugar Rush. Tudom, már alig várjátok, hogy belevessük magunkat, de előtte nézzük meg lépésről lépésre, hogyan kezdhetitek el. Először is, hol van ez a játék található, és hogyan lehet regisztrálni. Először látogassatok el a videó leírásában, vagy a rögzített hozzászólásban található linkre. Ezután kezdődik a regisztrációs folyamat. Rendkívül egyszerű. A jobb felső sarokban kattintsatok a megfelelő gombra, és megjelenik a regisztrációs ablak. Választhatjátok a Google, Telegram vagy e-mail alapú regisztrációt, és kiválaszthatjátok az üdvözlő bónuszt, jelen esetben a kaszinót. Én az e-mailes regisztrációt választottam, megadtam az e-mail címemet és a jelszavamat. Az G Sign Up gomb alatt található egy mező, ahová beírhatjátok az aktivációs kódot. Írjátok be ezt a kódot, majd kattintsatok a Sign Up gombra. Ez a promóciós kód 50 ingyenes pörgetést biztosít nektek a B-Gaming egyik legnépszerűbb nyerőgépén, a Book of Kemeten. A regisztráció után megjelenik egy ablak, ahol meg kell adnotok a személyes adataitokat a bónuszok igényléséhez. Ezután végezzétek el a profilbeállításokban található hitelesítési folyamatot, csak kövessétek az utasításokat, nagyon egyszerű. Ne felejtsétek el megadni a felhasználó neveteket sem, különben nem tudjátok aktiválni a bónuszt. Ezt követően ellenőrizzétek, hogy a kód aktiválva lett-e és elérhetők-e az ingyenes pörgetések. Nyissátok meg az egyenleg ablakát, görgessetek lejjebb, és ha a játék megjelent az elérhető bónuszok között, kattintsatok az aktiválás gombra, majd kezdhetitek a játékot. Ideje rátérni a mai áttekintés témájára. Írjátok be a keresőmezőbe a nevet Sugar Rush. Ezután kattintsatok a Play gombra. Imádom ezt a játékot, nagyon egyszerűen érthető. A kezelőfelület tartalmaz egy pörgetés gombot. Ha erre kattintotok, kézzel indíthatjátok a pörgetéseket. Ha az Autoplay gombra kattintotok, beállíthatjátok az automatikus pörgetések számát. Emellett kiválaszthatjátok a pörgetés sebességét a gyors és szupergyors mód között. Rövid játékmenethez ez nagyon kényelmes. A plusz vagy mínusz gomb megnyomásával megjelenik egy ablak, ahol beállíthatjátok az egy pörgetésre szánt tétösszegét. Válasszátok ki a számot, amely nektek megfelel. Van egy Bet Max gomb, amely a maximális tétet állítja be. A baloldali hang ikon megnyomásával beállíthatjátok a hangerőt. Ha a beállítások ikonra kattintotok, megjelenik egy ablak, ahol további opciók állnak rendelkezésre, például a gyors pörgetés aktiválása vagy kikapcsolása. Végül az információs gomb. Itt megismerhetitek az összes kombinációt és a nyerőgép mechanikájának részletes működését. Mielőtt elkezdenétek a játékot, javaslom, hogy nézzétek át, hogy jobban megértsétek, milyen kombinációkra érdemes figyelni és mennyit nyerhettek. Nem fogok minden szabályt részletesen elmagyarázni, csak néhány fontos pontot emelek ki. Ha 5 vagy több azonos szimbólum jelenik meg függőlegesen és vízszintesen, akkor ezek a szimbólumok felrobbannak, és helyükön szorzók jelennek meg. Újabb robbanás esetén a szorzó értéke megduplázódik. A maximális szorzó értéke 128. Ha 3-tól 7-ig terjedő scatter szimbólum jelenik meg, akkor 10-től 30-ig terjedő ingyenes pörgetést kaptok. A Pragmatic Play nyerőgépeinek többségéhez hasonlóan lehetőség van ingyenes pörgetések vásárlására. Az ár a tét összegétől függ, minél magasabb az egy pörgetés ára, annál drágább az ingyenes pörgetések vásárlása. Látjuk a bónuszok vásárlására szolgáló gombot. Érdemes megjegyezni, hogy az ingyenes pörgetések során a szorzóval rendelkező helyek az összes pörgetés végéig megmaradnak, ami növeli a nagy nyeremény esélyét. Összefoglalva elmondható, hogy a nyerőgép népszerűségét nem csak a sok nyerő kombináció, hanem a stílusos dizájn is meghatározza, amelyek együtt kellemes élményt nyújtanak a játékhoz. Mindenképpen ajánlom, hogy először próbáljátok ki demo módban, hogy jobban megértsétek a játékmenetet, és csak utána fizessetek be, ha valódi pénzzel szeretnétek játszani.